Hallgass popzenét! A toplista éné ma is Geszti Péter. Imádom ezt a számot! Kire fogjuk? Mindenki legyen rohadt gazdag, slimfit, luxiban rajos vastag. Járjunk kis közérben a gyakta, selfit nem lövünk Elon Musk-kal. Megvesszük okosba a názát, fentről nézzük így oros házát. VIP leszünk, minek lista. Menj tisztítóba, olvasd a híreket! Mindig mosolyog! Szurkolj, ha egy csapatnak! Iszonozd a bókokat! De jól néz ki! Így át méregdrága kávét! Parancsoljon, $37 lesz. Szuper! Mindenki legyen rohadt gazdag, slimfit, luxiban rajos vastag. Ahol akad, jó van? Azt írják, avassuk fel mindent, ami furcsa. Jól van, engedhelyek! Minden, hogy mindenki vissza mutató van. Ahó, kinek kétszer egyes kontyú. Ozo Michael! Kétszer-kettes szarvacskás, kétszer-kettes szarvacska érkezik! Tessék fel! Sajtszereteket naporán! Nem vétel! Figyelj, dobom! 2 darab emelő! Köszi, Gél! Have you heard the news? Everyone's talking. Life is good cause everything's awesome. Annyira jól érzem magam, hogy órákig tudnám ezt énekelni! 5 órával később. Megvesszük okosba a názát, fentről nézzük így oros házát. VIP leszünk, minek lista, aki itt van mindig.